Szervusztok, srácok! Üdv mindenkinek! Hello, hello! Sziasztok! Szervusz, My Robi, It's Just Me, Szféra Karcoló, Schmidt Robert és Elsebát meg természetesen. Üdv mindenki másnak is! Hali! A ma esti terv az nem más, mint hogy megnézzük együtt közösen az új szezon bejelentését. Úgyhogy ez a terv. Így ezekben az esti percekben. Közben itt nézem, hogy nem maradtunk le semmiről. Oké. Nem VK, köszi szépen a második hónapot. Üdv újra itt köztünk. Jó, nincsen gond. Na! Azt hitted újra siege-ezés lesz? Hát akkor ez azért lehet, mert nem olvastad a menetrendet, Szféra Karcoló. Több mint valószínű, hogy ez azért lehet, hogy ilyeneket hiszel itt. Na hát, szervusztok. Azt mondták, hogy ebben a szezonban már nem kell aggódni a gránátok miatt, ugyanis ez a szezon meghozza nekünk, a D-Free szezon meghozza nekünk azt, hogy átdolgozzák a gránátokat valamilyen módon, hogy a többi gadgetet is használják majd a játékosok. Túl OP a gránát az a helyzet, úgyhogy ezen majd változtatnak. Az új szezon, ami több mint valószínű, hogy 28-án érkezik, hozni fog nekünk egy új operátort, Tubarót, egy támadó operátort, és hát az ő gadgetje majd tud fagyasztani, de ezt hamarosan meglátjuk részletesebben. Hoznak nekünk egy új playlistet is, ahol majd az AI-ok ellen, a botok ellen lehet gyakorolni, támadó stratégiákat. Jön egy új pálya, a LER, amiről itt van egy kis videó, de már nem fogunk róla semmit sem nézni, mert mindjárt kezdődik a premierje a reveal-nek, a season reveal-nek. A kontrolleresek megkapják azt, hogy már át lehet állítani, tehát a kontroller remap-et, szóval át tudjátok állítani a gombokat, hogy melyik gombbal éppen mit csináljatok, és változtatnak a rankeden is, hogy még jobb legyen ez a ranked 2.0. Valamint, hogyha minden igaz, akkor elkezdik átdolgozni a shieldeket is, amiről nem is tudom már, hogy hol itt írtak, hogy beta, azaz a TTS-en, mármint hogy a lab TS-en elérhető lesz az, hogy mi lesz a shieldekkel. Úristen, srácok, mindjárt kezdünk. Elképesztő. Miért vannak pufi kabátban? Hát Deep Freeze. Deep Freeze az operációnak a neve, srácok. Hát azért vannak. Meg ne fagyjanak. Hamarosan kezdődik, úristen, ott már visszaszámlálás van. Vajon melyik lesz a gyorsabb? A Twitch vagy a YouTube? Általában a Twitch gyorsabb szokott lenni, de hát most aztán ki tudja. Itt még visszaszámlálás is lesz, szóval több mint valószínű, hogy a Twitch lesz a gyorsabb. Úgyhogy nagyjából ennyit kell tudni egyébként az új szezonról, így nagy vonalakban. Kíváncsi leszek, hogy még miket fogunk megtudni. Az a helyzet, hogy a Ubisoft adott egy lehetőséget, hogy ezt így együtt nézzük, és mondtam, hogy miért is ne néznénk a season bejelentést, hiszen eddig kb. Minden season bejelentéssel foglalkoztam, bár az utóbbi időkben nem nagyon posztoltam róla semmit. De mindegyiket néztem, meg mindegyik... I'm Camille Salazar-Hathaway, and we're gearing up for the final season of Year 8 of Rainbow Six Siege. To get us started, creative director Alexander Karpazis is here with an overview of the season and some roadmap updates. YouTube nagyon béna, srácok.
Így fogjuk nézni. Lássátok a chatet is, miket írnak. Hello everyone and welcome to Operation Deep Freeze. The entire Siege team is really proud of the work that we're about to show you today. Before that, we have some updates on the roadmap that we want to communicate to you. One of the big changes is the shield rework that we talked about earlier in the year. We want to give it a bit more time before we can finally put on the polish that it deserves, which means that we'll be pushing it into Year 9 Season 1. However, we want to show you these changes this season, so expect a test server to go live where you can check out all of the work in progress changes we're bringing to Shields, and you'll also have the ability to give us feedback on these changes before they go into the next season. On top of all of this, we have a new operator, Tubarão, who's coming to the game, joining Wolfguard and hailing from Portugal. He has a new ability that's quite frosty and brings a new element to other gadgets in the game. We have a new map as well, the Lair, which is Deimos's HQ for all of his nefarious deeds. There's much more. This is just the tip of the iceberg when we talk about Operation Deep Freeze. Én úgy hallottam, hogy a teaser trailer játékosoknak nagyon tetszett amúgy ez az új pálya. Now it's time for the full tour. We're jetting off to Deimos's secret headquarters, where Assistant Director of Level Design nem az új operátorral kezdünk, hanem az új pályával, de fura. Nem nagyon volt még ilyen, hogy így nem az új operátorral kezdünk. So Lair is coming to Season 4. Lair is a huge military facility inside of a giant cave, and it helped us design different type of gameplay. For example, one of the spawn point, the shooting range, leads directly to the top floor since its elevation is at the same point. So this is one of the cool features of the map. Since it's a cave, you can imagine there's lots of different tunnels, there's lots of access, and these spawns are also very safe. So if we look floor by floor, and let's start with the basement, you can imagine it's very damp, dirty. They work with dangerous chemicals. On this floor, we have one objective, és nem egy épületbe vagytok zárva What's interesting is that the lab is right at the center of the layout. So most paths will inevitably rejoin into the objective. So from round to round, you can use different type of strategies, and you'll always find something new. So the first floor, in contrast with the basement, is a lot cleaner. It's a lot brighter. On this floor, we have two objectives. One of the objective is the bunk and briefing room. Interesting thing is that players on defense will have to watch out for the breachable external wall, but we made sure to give enough covers on both ends to make sure that the defenders have enough flanking path. If we go on the other side of the floor, we have armory and weapon maintenance, and from there, players on attack can use the shooting range to get into the objective. Let's talk about the second floor. Also very different compared to basement and first floor. It has a more refined look. We have an objective there, which is office and R6 investigation room. Outside of it, there's a mezzanine that attackers can use, and there's entries right into the objectives, but they have to watch out because defenders also have vantage point into the mezzanine. So what excites me the most about this map is there's lots of way to attack, defend, and lots of different way to strategize all of it. Lair won't be bannable for Operation Deep Freeze, and we hope you enjoy the map. Úgyhogy reméljük, hogy mindenki szeretni fogja. Szóval amúgy ez fontos, hogy kintről egy csomó irányból tudj támadni. For more details on this new phase, let's hear from UX designer Roland Poe. Player Protection, amit változtatnak a reputációs rendszeren. With the launch of the commendation system last season, we've been really happy to see how everyone's been using it. Giving and receiving commends, getting the alpha pack drops and maintaining their streaks, and just generally celebrating the positivities that Siege has to offer. We've also been monitoring the system and listening to your feedback, which is why the commendation system and reputation system were hooked together, now acting as one to provide guidance, to promote positivity, and to create a safe play space for all. In Year 8, Season 4, we're going to be activating the reputation system in a grace period. And what that means is you're going to see new UI in the Reputation Center, you're going to see increased notices in-game, and the first look at the impacts that will start to affect your account based on your reputation standing.
And these impacts can be things such as changes to the rewards you get at the end of each match. Ranked és standard playlistről kizárnak. And it can be progress towards special drops and exclusive cosmetic bonuses. With the updated Reputation Center sokkal büntetőbb és sokkal jutalmazóbb lesz a reputációs rendszer, mert úgy gondolják, hogy ez most már jobb, most már bevethető. Egyelőre csak ilyen tesztüzemmódban működött. About the individual impacts that will be affecting your account once we leave grace period, as well as tips and tricks you can use in your matches throughout the game csak abuzolták a rendszert, azzal, hogy a kezdőjátékosokat griefelésért reportolták, vagy nem tudták, hogy hogy kell játszani. De hogyha nem csak ilyen történt, akkor, vagy főleg nem csak ilyen történt, az akkor jó. Nekik vannak statjaik. Én csak így ezeket hallottam. Na, jó kis gránátos balanszolás. Mert túl OP a gránát. Na nézzük, mit... Mindenki írja, hogy L. So the current state of frag grenades in Siege is that they're incredibly powerful. Basically, they are killing machines. You don't have time to react to them if they're cooked properly. Ja, jól dobják a gránátot, akkor nem tudsz mit csinálni. Gránát az volt a gond, hogy OP volt, instant tudtál ölni velem. Ha jól időzítettél. So basically, a grenade comes in, you have to make a decision. Do you move? Főleg azért hoztak egy operátort, mert van gránátja. Nagyobb szinteken. When you deploy them, they'll have a 4-second fuse timer on them. And then after bouncing off a surface, that fuse timer actually drops a little bit. This is very similar to how the flash grenades work currently. The biggest benefit to the change that we're trying to do with the frags is to allow operator diverse loadouts, which is, it's not the must pick. It is pick based on scenario and based on situation you're in. You can't just have the one pick option that is the option because there's no point for anything else to exist. Gyakorlatilag elveszik az időzítési lehetőségét a gránátnak. We want more operators to have them and have access to them and be able to play around with coming up with new ways to build out their loadouts. This season, the Rainbow Six Siege team is looking for players to participate in the Siege Marketplace Beta. To tell us more about what that is and how to register for it, here's Business Strategy Director Mohammed Ben Hanada. Nem mennek a dropok? Az nem jó. We are happy to announce that we'll be launching a marketplace on Siege. So for over 8 years, we have released hundreds and thousands of skins on Rainbow Six Siege. This is a place where you'll be able to buy and sell skins between each other. We want to give you the possibility to actually sell the skins. Na most azt mondják, hogy bejön a játékba az a rendszer, hogy te tudsz eladni és venni a piacon skineket. This marketplace will be available on browser, to PC or mobile. All of the transactions will be made through Rainbow Six credits on this platform. We will be selecting players to give us feedback, test the feature before we fully launch it in year 9. Coordination, teamwork, and map knowledge are crucial in Siege. Easier said than done, of course, but 2 features coming this season will give you new ways to practice with your friends and sharpen your skills. Technical architect Alex Busby, creative director Alexander Karpazis, R6 kreditért megy majd a kereskedés, és a piac az nagy valószínűség leveszi a sápját. With Year 8 Season 4, we're introducing the Versus AI playlist. The first iteration of this playlist will allow our players to compete against Defender AI operators in Clubhouse in our bomb game mode. And these AI are a bit different from what our players are used to. They are engineered and designed to emulate how our players play the game. Some experienced players might even notice that AI is using their favorite power positions or gadget strategies. Ezek a botok elvileg, hanem sokkal keményebbek. The first aimed at onboarding new players, so a bit more of a forgiving environment to help people learn and enjoy the mechanics of Siege. While the second is there to provide a more challenging environment for our elite players to warm up with. És akkor így ki is veszik a terroristántot például? Have friends in your squad. The AI will be setting up the bomb site. They'll be putting gadgets in the same place as players do, and they will be defending it as fiercely as players do. In the coming seasons, we plan to release new operators available for the AI to choose from, new maps, and players will be able to play as the defending team against attacker AI.
MapRun is a new learning tool we're bringing for players, which allows them to specifically learn maps. It will be focused on guiding players on how to navigate and how to learn callouts and how to communicate with your squad. With MapRun, we have two learning modes: the target drill and the landmark drill. Szájtokat például, vagy a szobákat, vagy hogy hanyadik szinten vagy. Wow. Szóval meg kell találnod az eszközt, és azt is írjál, hogy ez egy bombszájt. Amúgy ez tök király. Ebben az évben egy csomó mindenre törekedtek azzal kapcsolatban, hogy így jó legyen az onboarding folyamata, jó legyen az, hogy egy új játékos elkezdjen siege-ezni. Ez tök király. Where do they like to hide? In the target drill, you can turn aggression on or off. So now the dummies will shoot back and you'll have to get into a good position while you clear the room. MapRun will launch with 7 maps. This will include our new Lair map as well as the revamped Consulate map. Try learning Lair through MapRun. This is the beginning of MapRun, and we really want to hear from you. What training tools do you want from an experienced player? What training tools do you want to bring your new friends into the game? All of this information will be great for us as we continue to build and evolve MapRun for the years to come. So you just saw a lot of exciting stuff when it comes to the AI playlist and all of the onboarding features that we're introducing this year. This does come to a difficult conversation when it comes to situations and training grounds in the game. We'll be removing situations and training grounds, or as some others call it, T-Hunt, from the game. This is a very difficult decision for some very good reasons. We're introducing a lot of tools today that teach the player the game and allow them to warm up, and it brings them closer to that true experience of our szituációkat kiveszik és a terrorisztántot, úgyhogy ha valaki azt még így akarja nyomni, akkor a következő pár hétben it meant that we diverted resources away from us making better and improved features in the game itself. But we are committed to the features of AI Playlist, the map run feature, which you just saw, and finally, we'll be bringing even more updates to the shooting range so that new players and experienced veterans will have what they need to experience Siege to the fullest. Quick question. Do you play Siege with a controller? A kérdés már csak az, hogy az AI playlisten tudsz játszani majd úgy, mint egy terrorisztánton. Nagyon sokan úgy gyakoroltak, hogy mentek pár terrorisztántot, hogy így kezükbe legyen a célzás. Nem, a shooting range az maradt, hogyha arra gondolsz. We are rolling out the first iteration of input customization for controllers. This will allow controller players to map up their own schematic, which is great, since those bring benefits to players wishing to get an edge of their game and accessibility for players with special needs. We are also planning to bring several smaller features, like for example, the trigger zone customization and stick zone tweaking that comes as direct result of community requests. Stick zones can now be set all the way down to 0. Just bear in mind that some devices might have drift issues depending on their make and condition. Another feature that players have been actively mentioning is improving the hip input on controllers. Something we're glad to announce we have a solution coming later this season. When you take a look at the Operation Deep Freeze Battle Pass rewards this season, you'll notice 8 éve van kint a játék, de ilyeneket nem lehetett csinálni a kontrollerrel. Na, mit csinálnak a Battle Pass-szal, nézzük. Megint variálnak rajta egy kicsit. I told you last season that we will be looking at improving the navigation on the Battle Pass. This season, we will be bringing the map that will be interactive. It's an easier way for you to actually see the overall Battle Pass and navigate through it. Can't wait to have your feedbacks on this, and it's only a first step to improve the navigation in the Battle Pass. Tudod nézni nagyba a teljes Battle Pass. Ennyit akartak mondani. Ez jó. Na és most az új operátoron. You'll want TurboRao on your team. Our director, Joanna Choi, is here for insights on the design of this operator, and then we'll go to Director of Gameplay Design, Jeremy Carval, and Game Designer, Dominic Clement, for details on TurboRao's chilling gadget. Na srácok,
Tubaró gyakorlatilag. The idea came from visual inspirations like Portuguese serving champions. So we suit him with a military-grade diving gear, as well as a diving survival knife. And of course, we topped that off with the traditional DAE signature beret. We also gave him wide shoulders from swimming, and we gave him a big wide smile to draw people in. But at the same time, he's very empathetic and he has kind eyes. So for Tubarão, we created this modern cryogenic canister, which contain liquid nitrogen and liquid oxygen that are separated for security reasons. And when the canister is ready to get thrown, the two liquids are blended, creating this mixture that has strong cooling capacities. The canister has a glass that will break on impact, releasing this compound that will spread around, and I will affect all the surfaces and all the objects that it gets in contact with. És mindent befagyaszt. Diving deeper into még a gadgeteket is például. Tubarão bring the Zoto canister. These things are throwable. That will detonate on hívják a gadgetet. And when they detonate, they will release a super cool például a drónt is that will freeze pretty much everything in its path. As an attacker, when you step into this effect, you're gonna notice it. You're gonna be slowed down. You'll also be leaving frozen footsteps. So these footsteps are visible on the surface you're walking on, but be careful because they're also visible on the surface below. Wow! Wow! Alulról is látszódik a lábnyom. Na jó, ez rohadt menő. Akkor hülyeséget mondtam, tehát akkor ő egy védőoperátor. Nem tudom, miért mondtam azt, hogy támadó, na mindegy. Így van, ahogy írják ott a chaten, Defender Jackal. So that was kind of like the eureka moment where we was like, it can also be affecting mechanical gadgets. So when you're facing a termite and you see the charge start to fuse, you have this moment of reaction where you can deploy your Zoto canister on the wall. You're going to be stopping the termite and now you're giving your team breathing room and some time to kind of think, okay, what's going to happen? What are we going to do with this? Because it's not going to destroy the termite charge. It's just going to freeze it and stop it for a second. The wall is still going to blow up at the end of the effect. Tubaró's role is one of a flex operator. This operator can both play as a roamer and as an anchor. As an anchor, Tubaró's role is really to kind of slow down a push so that the defender can really react to whatever the attacker are throwing at them. But as a roamer, you can do similar things, but do it at a further distance and be kind of safe from fuse or something like that, and be able to switch between your roaming role where you disrupt the attack a bit further from the objective and be quickly running back to site and slow down whatever is happening on the mekkora range With the introduction of RAM, vertical play has been playing quite a big role. So with this gadget, you can use it to deploy on the ceiling and disrupt these attackers that are above you. You can also use it to slow down the attackers, freeze them, disrupt them, charge that they may be placing on the ceiling. Frozen device. Of synergy, I would say, is the gadget denial. So you have Bandit, Kaid, and Mute. Tubarão will be joining their rank and denying the wall for the attackers. You can pair this operator with, let's say, Bandit, and give Bandit more time to replace his battery and Bandit trick while the attackers are trying to breach. The second group, I would say, is the intel group. You have Pulse and Solis. They provide a lot of information and a lot of intel for Tubarão, so he can deploy his gadget and hopefully catch the attackers that are playing upstairs or in the room next to you. The final group is, I would call, the trap operator. So you can think of Ela, Fenrir, or the other trap operators. These gadgets can be paired with the Zoto canister to really create some really disruptive and effective traps for the attackers. Looking at the counters, the first one is Maverick, because despite having a fiery gadget, he's the only Heart Breacher who will still be able to go through a reinforcement wall that is affected by this gadget. You can also bring an operator like Zofia, because Zofia's explosive charge will not be affected by the Zoto canister. So you can use it to destroy the canister and get rid of the effect. You can also bring frag grenades, which will also not be affected by the Zoto canister. Finally, we also have operators like Twitch and Zero. Their gadget, equipped with their laser, will be able to zap the canister and get rid of the effect. If you just want to wait and be patient, you can just wait for the effect to run out. But if you're not patient szóval a and you want kanisztert to akkor get rid of it ki is lehet lőni, akkor ez a kérdés is meg van válaszolva. You can use your sledge and sledge it. Milizni is lehet. The effect and the ice will melt. Taking a look at the primary weapons of Tubarão, we have two options. First one is the MPX.
which is a classic weapon, one that you can see on Valkyrie. It's a wonderful weapon for a flex operator. Your second option is the AR-15. Szóval egy jó kis MPX, meg egy AR. Az amúgy elég erős. Védőként egy AR. Pretty powerful, so they'll be scared. In terms of secondary weapon, you have one option, the P226 and P25. It's a reliable secondary ha valami miatt, so we wanted emiatt biztos, hogy hozni fogják ezt a karaktert. So we gave him a balance of 2-2. 2 health, 2 speed. In terms of secondary gadgets, you have two options. The first option is the Nitro Cell, which is really useful when you play this operator in a vertical way. You can try to catch the attacker upstairs. Ez is rohadtul OP. Tehát látod, hogy hol mennek, oda dobsz egy C4-et és már megy is. Ez szerintem tudja, hogy el fogják venni. Emlékeztek arra, amikor a Glaznak se volt füstje? Tehát, hogy így megkapta a képességet, hogy átlát a füstön, de nem volt füstje. It allows you to put it in the doorway and have an early warning so you can deploy your Zoto canister in this doorway and make the attacker think twice before swinging on you. This operator is super unique, and the fact that it brings not only a disabling effect for electronic, but for the first time it brings a disabling effect for mechanical gadget. So it affects pretty much everything. At every moment of the round, you have something that you can use with your gadget, and there's something that you can do that will hopefully make your team win. Ez egy dolgot jelent. You can play the season test server for Operation Deep Freeze első hetekben nyomni kell a ranked pusht az új karakterrel, mert ki kell használni a helyzetet. And remember, whether you're on the test server or just playing as usual, reporting issues you encounter to R6 Fix will give you the chance to earn some neat rewards. Now, before we wrap up, there's one more thing. Na, Elite skinek. Get ready to fight. Bizony, Street Fighter skinek jönnek a játékba. Elérhető már most. És ha minden jól megy, srácok, akkor vége lesz itt a bemutatásnak, és meg is tudom nektek mutatni. Edit skin akkor nincs. Ja, Impactra aktiválódik. Hát az, hogy a két Elite skin fog jönni, Season 11 jön még. Hát ez... Ez ennyi volt, srácok. Ez ennyi volt. Hát ez... Nagyon durva. Hát, hogy így... Végre összeraktak egy olyan operátort, aki így új és hasznos, és szeretni fogják a playerek. Viszont ahogy egyre többet mutattak belőle, egyre inkább érzem azt, hogy hát itt biztos, hogy itt biztos, hogy fognak nerfelni. Tehát ez a karakter biztos, hogy nem marad így. Főleg azok után, hogy hát, hogy így, ha jól értem, nem lehet tehát, hogy nem lehet kibiztosítani a gránátot, hanem csak eldobni tudod. Tehát, hogy egy ilyen mértékű nerf után ez a karakter nem tudom, hogy maradhatott így. Jesus. Na, minden esetre amúgy nekem tetszenek ezek az újdonságok, amik így jönnek, vagy éppen tervezik behozni. Kíváncsi vagyok, hogy a Pajzs Rework az így milyen lesz. Tök jó, hogy a kontrolleresekkel ennyit foglalkoznak ebben az évben is, illetve az is amúgy nagyon király, hogy így már ugye 8 éves a játék, és vagy 7? 8 amúgy. És hogy mennyit foglalkoztak ebbe az évben azzal kapcsolatban, hogy új játékosok, az új játékosoknak jó legyen az élmény. Tök király. Tök király.
Igen, az ellek a chaten azok azt jelentették, hogy béna változtatás, és hogy lúzerek a Ubisoftosok. A W pedig az, hogy ez egy nyerő szituáció, tehát ennek örülnek, így van. Fú. Nézzük meg amúgy az új skineket. Kíváncsi leszek. Meg fogjuk nézni amúgy, hogy milyen az új operátor is. Majd. Vulkános legyen a Siege-em. Biztos lesz delay a használat és az aktiválás között, mint például a Kaidnak? Hát biztos, hogy változtatnak ezen valamit, Zsoldos Pita. Biztos. Pillanat, srácok. Elindítottam a játékot, és most nagy Ubisoft kliens indulások vannak. Igen, szeretném, hogy elinduljon a Ubisoft Connect alkalmazás. Még egyszer szeretném, hogy elinduljon. És harmadszor is szeretném, így van. Megadom az engedélyt, Ubisoft, hogy elindítsd a kliensed. Miért kérdezi meg háromszor? Nem is értem. Na, megkérdezte háromszor, hogy elindulhat-e a Siege, elindíthatja a Ubisoft Connect-et. Elindult a Ubisoft Connect, de a Siege meg nem indult el. Na, hát majd most. Majd most jó lesz. Na, elvileg most már láncsolódik. Most lesz a tuti, srácok. Most megnézzük. Elvileg indul. Gyakorlatilag nem látni belőle semmi, de elvileg indul. Emlékszem, amikor azzal dicsekedtek, amikor ez az új töltőképernyőbe jött, hogy most már aztán sokkal gyorsabban fog betölteni a játék, és hát az a helyzet, hogy én nem tudom, már egy perccel elindítottam, talán 2 perc kell neki, vagy lehet, hogy 3 perc, hogy elinduljon. Ez kínosan lassú? Majd biztos változtatnak rajta. Hát mondjuk itt a Siege-nél úgy oldották meg a shaderek optimalizálását, hogy ez nem a menübe történik meg, hanem még itt kint. Ellenben a kódban ott a menübe történik a shaderezés. Most nagyon jó. Most jó. Ilyen jó még nem volt, srácok. Most megy amúgy? Van, hogy 4-szer villan fel a kép, még bemész a menübe, és újraindítja magát, meg ilyen apróságok. Ó. Következő írbe az lesz majd a feladata a Ubisoftnak, hogy megoldják azt, hogy ne 5 perc legyen, amíg elindul.
Na, most. Bekapcsolom a kockaszámokat is. Mindenki rohant megvenni a Street Fighter-es skineket, az a helyzet, srácok. Ez egy nagy leterhelés. Na! Na, srácok, egy kis pillanat. Kell nekünk egy ilyen. Szóval Grimm és Ying, ha minden igaz. Ők ketten lesznek azok. Ott is van. Ott is van. A Wandering Fighter. Amúgy erről írnak valamit? Mert csak meg akartam nézni, hogy mit adnak hozzá. Csak a skin? Amúgy. Szerintetek? Jó, és akkor még megnézzük a Yinget is. Az a jó, hogy sajnos a Siege-em folyamatosan beállítja, hogy alapértelmezett skinek legyenek az operátoraim, úgyhogy még jó is, hogy most ezt meg tudjuk ejteni. Na és akkor nyomok egy olyat nektek, hogy Alt, és akkor itt van. Chun-Li, itt van Chun-Li, és hát amúgy megmutatom közelebbről is. Nem tudom megmondani nektek sajnos, hogy ez most így mennyibe kerül. Lehet, hogy egy új account-tal kéne most ehhez belépnem. Igen. És itt van a Grimm is. Ez a Grimm fura. A Grimm Ryu. Nagyon fura az arca. A Chun-Li jobban tetszett amúgy. Nem tudom miért van az, hogy néha nem engedi, hogy forgassam a skint. Én nem tudom. Nem engedi, hogy forgassam. Most jó. Amúgy nézek már erről valamit még. Nincsenek hozzá valami fegyverszkinek? Vagy ez tényleg csak ennyi? A többi bundle-be is... nézzétek csak! Ott van. Azt mondja, van fegyverskin, meg charm is. Na, hát akkor ezeket is megnézzük. Egy fegyver, oké, és még egy fegyver. Hát nehogy már, srácok. Na szóval. Skin. Valami kék volt. Azaz. Yakuretsu Yuaku. Azaz. És rápattintjuk a csármot is. Ez az, nem? Szerintetek van hozzá ilyen attachment skin? Nincs. Nincs hozzá vagy az lenne? Nem az, több mint valószínű, hogy nem az. Hát ez így...
Tök jó lenne, hogyha meg tudnám nektek ezt mutatni, de így, hogy nem látom, hogy mi a bundle-nek a tartalma, ez így annyira nem jó. Igen, szóval, hogy van egy ilyenünk. Chun-Li Street Tag. Jó, és akkor most meg tudom nektek így már egyben mutatni a karaktert. Vagy nem? Akkor itt, tessék. Remélem, hogy jó skint raktam rá. Látsz? Aha, na, van attachment skin is, én úgy látom, az jó, akkor jól választottam. Szóval attachment skin is volt hozzá, fegyverskin is, illetve a fityegő is ott van rajta. És akkor most jöhet a Ryu. Azaz Grim. Na. A Ryus, hát biztos nem a Fire. Az ilyen fekete volt? Nem, egy ilyen fehér alapon fekete folt. Kicsit problémásnak látom itt ezt a prezentálást, ne haragudjatok. Emiatt. Húha. Azaz, ott van. Furin Kazan. Amúgy valószínűleg ez nem attachment skin volt, ez valami máshoz járt, ez egy szezonnak volt ez az attachment skinje. Ja, úgyhogy hülyeséget mondtam. Nézzük csak még egyszer. Ja, attachment skin nem járt hozzám. Jó, és akkor most rá kéne raknunk a fityegőt. Ha látjátok, nyugodtan szóljatok. Mert az a helyzet, hogy ha valamin, akkor a bundle-ökön is kéne egy kicsit változtatni a Ubisoftnak, illetve azon is, hogy ne 800 sárm közül kelljen böngészni, hogy most melyik az. Na ott van, ott a fityegős, ott a skin beállítva, nagyon jó. Hát ott lóg, srácok. Ott van. Bár a fityegő pont nem látszódik így. De hogy ilyesmi. Ilyesmi lenne. És hát tök jó lenne még azt is megtudni, hogy amúgy ez most így mennyibe kerül. Ugye megnézem, hogy itt írtak-e valamit a végén. Hát, azt írják, hogy elérhető. Sorry. Hát ezen még kéne javítani a Ubisoftnak egy kicsit, hogy így ezeket így meg tud nézni például, hogy így most a bundle-nek mi a tartalma, vagy például fel is tud úgy öltöztetni a karakteredet, vagy hogy megnézni, hogy most éppen mennyibe kerül. Hát sajna erre most így nem volt lehetőség, úgyhogy ilyen kicsit keszek uszán, de azért összetúrtam nektek, hogy mik vannak. Igen, itt van egy ilyenünk is, ami amúgy rohadt menő. 2400 R6 kreditért. Ez azért van. Ez azért ott van. Ja, hát erről amúgy nem is beszélve. Anieres Jana. Miért nem tudom forgatni?
Fú. Na végre. Szóval, hogy egyre menőbb skinek jönnek amúgy a játékba. Bizony. Na jól van, srácok, ez lett volna most itt a közös szezon nézegetés veletek együtt. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kis móka. Mondom, én szoktam figyelni a bejelentéseket egyébként is, most így stream nélkül is, de tök jó volt, hogy volt ez a lehetőségünk így a Ubisoft-tal, hogy mindezt így nektek így együtt tudjuk ezt így nézni, hogy ezt így szabad, és hogy még dropok is vannak, bár elmondásatok szerint nem volt semmiféle drop a stream alatt, úgyhogy majd írok a Ubisoftnak, hogy hát ez így nem működött a dolog. Úgyhogy hát remélem, hogy volt. Na, hát akkor én ennek örülök, hogyha volt, jól van. Akkor, hogyha volt, akkor örülök. Köszi szépen a visszajelzést. Kaptatok charmot? Nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon örülök, és köszi, hogy szóltatok, mert akkor én nem kell szólnom a Ubisoftnak. Charmot kaptatok? Na, mindjárt megnézem én is, hogy nekem írta valami ilyesmit. Azt írja, hogy kaptam trolli charmot. Nálam azt írja, hogy a linket is megnéztem, hol lehet szerezni, és így nem volt benne. Igen, azt be tudod dobni, léci? Nekem csak ez ment, és én is kaptam. Na, jól van. Fú, oké. Köszi szféra karcoló. Istok, te is kaptál? Nem nézted a háttérbe sunyiba a Rainbow Six streamet? Na, jól van. Hogyha tényleg csak az én csatornámat néztétek páran és úgy kaptatok dropot, akkor az egy okés visszajelzés. Az a helyzet, hogy több drop megy egyszer a Siege-el kapcsolatban, és hogyha egy olyan listát néztél, hogy a Major közvetítés alatt pakkokat lehet szerezni, na én abban a kampányban nem voltam benne, mert én mondtam, hogy megkerestek már így pár hete, és mondtam, hogy amúgy én szeretem a Siege-et, de nem annyira, hogy még egy Majort is együtt nézek veletek. Talán pár éve azt mondtam volna, hogy ja, de most nagyon nem illene a csatornába az, hogy most itt izéjem. Siege versenyeket nézzünk együtt, de ez viszont abszolút én úgy gondoltam, hogy ez egy tök jó lehetőség, együtt megnézzük a bejelentést. Mert úgyis mindig megnézem, hogy mit hoz egy új szezon. Úgyhogy legközelebb, srácok, ha jön az új szezon, illetve hogyha lesz lehetőség a tesztszerveren, akkor kipróbáljuk a pajzsos változtatásokat. Köszi a figyelmet, remélem, hogy élveztétek. Köszi szépen amúgy az infót MVK, meg többiek. Az a helyzet, hogy ezek a Twitch dropok nálam is nagyon furán működnek, tehát hogy még mindig írja a kodos Twitch dropokat, noha amúgy már mindegyiket begyűjtöttem. Ja, megkaptam ezt a trolli charmot. Tök jó. Tök jó. Na örülök. Örülök ennek, srácok, hogy így ezt most így meg tudtuk együtt nézni, tényleg. A hardware listán frisse? Hát nem. Szerintem a hardware listát egy éve frissítettem utoljára, vagy fél éve.
Ott még a mikrofon Yeti? Ja, igen, hát az nem friss, de majd azt frissíteni kell. Azt majd frissíteni kell bizony. Meg a végigjátszások listát is. Srácok, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Köszi szépen, hogy ennyien bekukkantottatok, azért mégis ez egy ilyen, kvázi egy ilyen különleges stream vasárnap este. Siege szezon nézegetés, watch party. Holnap legkésőbb 10-kor találkozunk, és vagy egy új játékot fogok megnézni, vagy felregni fog a kód. Ja, és csütörtökön 2 óra. Az lesz, amit gondoltok. Na jó éjszakát! Sziasztok! Na, ezeket azért az asztal fölé. Na csé.